Válni fog. Hogy miért? A sok edzés és gyakorlás és az erős paprika üresen való fogyasztása meghozza az eredményt. Kívánunk sok sikert! Itt. Up to million. Immár élesben. Úristen. Az emles. Forró. Várjunk még egy kicsit. Nagyon forró. Már bejött, kérném szépen. Nagy mosolyt. Finom. Csup, Lali él. Kezd hatni. Az elixi. Még nem sírok. Férfi vagy. Bocsi, maradjon a szó. Megküzd a játékos. A végsőkig. Megmagad, de folytatja a küzdelmet. És nem adja be, és nem. Én egy igazi fotballista, fizikus. Ennek az utóhatása lesz majd jó. Úristen. Nyald meg a szátszét, ott csinál. A picsába. Jaj, akkor mi sírj. Nem szeretem, ha sírsz. Ne légy már ilyen szomorú. Tehát nem sikerült köncse nélkül. Azt a kurva. Még érzed a szádat? Akkor jó. Akkor már túl vagy a nehezén. Holnap sokat fogsz a WC-re járni. És fájni fog. Ezt elküldjük az Indexnek. Érettségi after. Itt az érettségi afterben. Aztán jöhetnek a reakciók. Nem mondják kopásból. Nézted az időt? Nem. 10 perc. Nézzük meg előre. Nem volt annyi. És még az időérzékesen veszed fel. Ez a csodál. Csak belülről. Hát ez jól esett, srácok. Most miért könnyed? Örömkönnyű? Majd mikor izzadni kezd. A 10 ujjamat megnyomult el. Hát ez eddig csak 4. Kis úgy nem számít. Ja, kaphatok egy szalvétát, vagy 2-t, vagy 3-at? Gratulálok. Ne fogd meg, majd csípős lesz. Fogadtatok, vagy mit? Meg akartam csinálni kihívást. Challenge. Ráfért. Orvost hívjunk?